Sziasztok, Laci Power vagyok. Szeretném bemutatni az újdonsült szerzett Bovettámat, hát elég gyári a gép, meg minden nagyon jó. Itt jó, haverom. Jó, tesó! Szóval elég komoly a gép, minden gyári rajta, hozzá se volt még nyúlva. Szeretnék itt a patakban bemutatni majd nektek egy kis gyorsulást. 60 km/h tudja. Köszönöm szépen, ennyi.